Üdvözlök mindenkit a mai videónkban, amiről arról lesz szó, hogy a social media influencerek és celebek milyen hibákat követnek el az interneten. Rögtön egy hasonlattal élnék az elején, ami megmutatja, ugye, hogy milyen is egy átlag követőtáborba tartozni. Ugye a követőnek lenne olyan, mint egy étterem vendége lenni, ha bemész az étterembe, elvárod, hogy kiszolgáljanak, kihozzák a menüt, ételt, italt, és ez nem így történik, akkor más étterem után fogsz nézni. Ez így van a követő táborral is, és sajnos sok influencer és celeb elköveti azt a hibát, hogy nem törődnek a követőikkel, és így nem alakítanak ki szolid bázist. Ugye felmerül a kérdés, hogy miért követnek, erre két válasz van. Az egyik az, hogy nagyon jó az anyagod, szuper jó vagy, a másik meg az, hogy jól mutatsz bikiniben, vagy éppen főrőnaciba kigyúrva. Ugye nincs ezzel gond, hogyha a második, csak akkor ne lepődjünk meg, hogyha a követők egyik napról a másikra elmennek. Azokhoz szólnék, akik főként nagyon fiatalok, 19-21 évesek, és úgy gondolják, hogy nekik social media influencernek kéne lenniük, azoknak mondanám, hogy ne legyél, inkább menj utaz körbe a világot, de ne úgy, mint ez az ázsiai csajszi, és fedezd fel azt, hogy miben lehetsz jó, ne légy influencer, még azt sem tudod, hogy kell kocsit vezetni, és főleg ne legyen senki 21 évesen life coach. Sokan jönnek azzal, hogy de ők naponta vagy akár hetente több ezer, tízezer levelet kapnak, és hogy ezekre képtelenség válaszolni, képtelenség a követőknek, mindenkinek visszaírni egyesével. Azoknak üzenném, hogy egy illető, akinek az a neve, hogy Gary V, aki több milliós tábor rendelkezik, ő személyesen visszaír embereknek, vagy a Twitter profilján másokkal beszélget, és mindez mellett 17 órát dolgozik naponta. Ez elég érdekes információ, ugye? Van pár ismerős, aki nagyon sok magyarhoz és fiatalhoz elér a social media platformján keresztül. Őket kérdeztem arra, hogy a mai politikai helyzetben miért nem foglalnak állást. És ők azt mondták, hogy mert követőket veszhetnek. A probléma az, hogy követőket minden nap veszt az ember, de nem azt kértem, hogy csatlakoznak valamelyik párthoz, hanem csak legyen véleményük, és álljanak ki az mellett. Ebben az országban, ahol 10 millió foci bíró él, mindenkinek van véleménye. Aztán jönnek azzal, hogy ez túl privát dolog. Hozzátéve, hogy a privát élet nem tartozik senkire, még a sajtóra sem. Ez valóban így van, mégis mindenki megoszta azt, hogy kivel jött össze, ki a szerelme, mi újság a családdal, vagy épp alsó nevűen pózol, vagy még abban sem, az annyira már nem privát, ugye? Csak akkor lesz probléma a sajtóban a privát életet, ha hagyod. Mindig lesznek negatív cikkek rólad és másokról is, mert a negatív az 10-szer gyorsabban terjed, mint egy pozitív cikk. Ilyenek az emberek és ilyenek a magyarok. De csak akkor érintesz téged, ha hagyod. Nem kell velük törődni, csak legyél hű magadhoz és az igazadhoz. Ha ezt teszed, akkor érintetetlen leszel, és az ilyen cikkek nem besároznak téged, hanem csak még jobban reklámoznak. Sőt, az, hogy reagálsz az ilyen cikkekre, az mindent elárul rólad. Sajnos a magyarok nem jók vitákban, mert az okosabbja ott hagyja azokat, akik csak leszólni képesek a másikat, és nem tudnak vitázni, vagy épp egy bunyóra hívják a másikat. Amíg így élünk, addig nem lesz előrehaladás az országban. Van pár celeb, aki nem akarja, hogy a sajtó vele foglalkozzon, mert nem tudja elviselni a negatív kritikát, vagy az, hogy neki sokkal fontosabb az, hogy fenntartsa azt a látszatot, hogy ő egy tökéletes alak, mintsem felvállalja a hibáit, és azokkal együtt élne. Erre csak azt mondom, hogy a megbánás lesz életed végén a legfájdalmasabb dolog, éld úgy az életet, hogy neked a legboldogabb, és ne úgy, ahogy mások megmondják, vagy ahogy másoknak meg kell, hogy mutasd magad. A legtöbb magyar influencer sprintet akar futni, és már másnap milliókat akar keresni, amivel nincsen semmi gond, csak az a játszma egy maraton. És ha nincs egy szilárd alap kialakítva, akkor az egész be fog dőlni. Ajánlom, nézzétek meg ezt a videót, amit linkelek a leírásban. A következő probléma az, hogy minden tökéletesre akarnak csinálni, ahelyett, hogy csak csinálnák. Ezért van az, hogy ránéz egy-kettő profilra, akkor minden egyes kép egy professzionális kép, ami mögött 2-3 óra Photoshop van. Kérdezem én, miért? Tényleg ez a valódi élet az illetőnek? Kétlem, de persze ő ezt akarja mutatni magáról, mert neki sokkal fontosabb az, hogy mások hogy látják őket, mint a saját ambíciójuk vagy véleményük. Ha neked ennyire fontos, hogy mások mit gondolnak rólad, akkor kérdezd meg ezeket az embereket, és döntsenek ők a jövődről. Főleg olyan embereknek akarnak szépen mutatni, akiket nem is szeretnek, nem is a barátjuk, nem is a családjuk, de a felvágás az muszáj, mert Amerikát muszáj utánozni. Ugye mindenki Kim Kardashian akar lenni, vagy éppen Beyoncé életet akar élni, mert az a menő manapság. Angolul van a profil szövege, miközben Budapesten él és magyarul beszél, az képek alá magyar és angol szöveg vegyesen kerül, mert a nyugatot muszáj másolni, ugyebár. A kedvencem az, amikor kiteszik Instagramre, hogy kérdezz tőlük, és csak azokra a kérdésekre válaszolnak, amíg közel áll hozzájuk, vagy a szívükhöz kedvest, mert a nehéz kérdéseket ilyenkor mellőzik. Legtöbbször azokra válaszolnak, amiket ki is lehetne akár googlizni, csak az illető nem akarja. Például milyen a csillagjegye, vagy egy tipikus mérlege. Ha kiteszed az Instagramre, hogy kérdeznek tőled, akkor illendő lenne minden egyes kérdésre válaszolni. Ugyanez igaz a kommentekre is.
A legtöbben ugye csak arra a kommentekre válaszolnak, amiket a kedves barátaik kérdeztek tőlük, vagy írtak nekik, és azokra is csak annyi a válasz, hogy szeretlek, I miss you, love you, pussy, Sercsi, és kérdezem én, hogy ezzel akarsz bázist építeni? Mi a fontos a jövőben? Az a 15 barát, aki közel áll hozzád, vagy az az 50 000 ember, aki eljutatott eddig a pontig, és aki miatt ennyit keresel, amennyit? Mi a fontosabb neked? Egy 40 000-es tábor, akik leszarnak, vagy egy 15 000-es tábor, akik mindent megtesznek érted, és próbálnak veled kommunikálni? Csak ugye ezt dolgozni kell, és oda kell tenni magadat, válaszolni kell a kommentekre. Nagyon érdekes dolog, hogy ez mind ingyen van, de mégiscsak az emberek 5%-a csinálja ezt. Maradék az mind el fog vérezni, és nem lesz influencer hosszú távon. Amikor az illető repül, vagy utazik, vagy van egy kis szabad ideje, akkor lehet, hogy nem a Sex and the City-t kéne 8-szorra megnézni, hanem lehet, hogy az ilyen kommentekre kéne válaszolni, vagy a DM-ekre. Eljön az idő, amikor azt szeretnéd, hogy a te könyvedet, CD-det vagy ruháidat vegyék meg a követőid, és ha oda tetted magad, akkor ezzel nem lesz semmi gond. Nekik üzenném, hogy ha a múltban rendesen dolgoztál, akkor nem lesz gondod a jövőben. Erre volt például az, hogy valaki kérte, hogy ennek és annak a segélyszervezetnek adományozzanak a követői pénzt, és alig jött be pénz. Viszont erre ellenpélda az, hogy amikor egy filmszínésznő azt mondta, hogy ha az emberek adományoznak attól függően, hogy mennyit adnak, ő ad cserébe egy képet dedikálva, egy poszter dedikálva, vagy akár egy vacsorát a filmszínésznővel, akkor lényegesen több adomány érkezett be a második variációra. És a legtöbb influencer ezen teljesen meglepődik. Neked is adnod kell valamit cserébe, nem lehet csak kérni mindig. Van egy könyv, amit ajánlok mindenkinek, az neve, hogy Jab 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 Right Hook, a szerző pedig Gary Vee. Ez egy alapkönyvnek kell lennie minden influencernek. Ha el akarod érni, hogy bekapcsolják a követőid a jelentést az Instagram profilodon, az is lehetséges, de pusztán a 2 szép szemedért nem fogják megtenni. A mai világban az emberek inkább SMS írnak, mint hogy hívják egymást, vagy pont azt gondolod, hogy a te jelentésedre fogják felemelni a telefonjukat, amikor azt sem szeretnék, hogy a saját barátaik hívják őket. Ha kell néhány tipp, hogy kapcsolják be a követőid a jelentést az Instagram profilodon, akkor keresd fel a fórumon, és szívesen segítek. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, vagy oszd meg barátaiddal ezt a videót. Ha szeretnél még többet kérdezni tőlünk, akkor gyere a fórumra, és ezt megteheted ott, a link itt van alul. Köszi szépen a figyelmet!